egész napos lesz a program. Mindenféle bemutatóval, meghívott vendégekkel, tombolával, rengeteg kvízzel, nagyon sok ajándékunk van. Azon kívül kiállítással készültünk, gyerek és felnőtt játszósarokkal, rengeteg jelmezessel. Cégek is képviseltetik magukat, ugye mindenféle kedvezményekkel, úgyhogy egy elég nyüzsis napnak nézünk elébe. Barta Zoltán megbízatást adott, küldetést teljesítek, úgyhogy most neki fogok segíteni. Közösen lebonyolítjuk a második Csillagok háborúja találkozót. Mindig egy felfokozott hangulat előzi meg ezt a rendezvényt is, illetve minden Star Wars-os rendezvényt. Hát idén van egy újabb pikantériája az ügynek, hogy érkezik az új film. Nagyon várom én is. És most nincs más hátra. Az erő legyen velünk, az erő legyen veletek. Én robotokat építek, illetve van egy-két nagyon aranyos barátom, akivel 14 éve építek robotokat. A Tudidó az elég komoly technikával rendelkezik. Ő 9 hónapig készült, nagyon nagy munka volt, a Sleepy az 3 hónapos munka, és ez egy nagyon egyszerű kis robot, mert nagyon szeretem, illetve most már rendesen kérik a barátaim, hogy Miki, ezért legyenek új robotok, ő pedig a Gong Droid, ő meg már műanyagból van. Egyébként mindenhova, ahova meghívnak, oda természetesen is, ha van idő, akkor persze kiállítom őket, és hadd csodálják, hadd fotózkodjanak vele. Körülbelül 1-2-3 hét, amire elkészül egy kard. Mindent, az összes alkatrészet, hát így összekukázzuk, amiket lehet csövekből, minden alkatrészből, ami hasonlít körülbelül az eredeti filmben lévő kardokhoz. Én mivel itt vagyok, ezért nekem piros a kardom, különböző hangokat lehet vele. Mi a Barcraft képviseletében vagyunk kint, ez a Magyarország első geek klubja, és hát ez a tematikánk, ez a műfajunk, hogy ilyen geek dolgokkal foglalkozunk. Ezért hát ebből a teremben itt a Battlefront lehet kipróbálni, és ilyen nagyon finom, tematikus, alkoholmentes koklokat lehet iszogatni. A másik teremben pedig a VR-ra lehet a Star Wars világba belépni, gyakorlatilag is 3D-be is belépni. Lego Star Wars-szal foglalkozom, hogy a gyerekek és azoknak a Star Wars fanatikusoknak a igényét ki tudjuk elégíteni Magyarországon, akik rajonganak mint a Legoért és mint a Star Warsért. Egyedülépítésűeket, illetve gyári készleteket hoztunk. Nincs kedvenc, mindegyik a szívem csücske, mindegyik. Azért jöttem, hogy bemutassam alapvetően ezt az X-szárnyú taktikai játékot. Gyakorlatilag itt a játékosok a Star Wars univerzumból ismert vadászgépekkel játszanak, mellette pedig ugyanennek a játéknak a földi taktikai verziója játható, ahol karakterekkel játszanak. Az a nagyon bíztató a mai játékvilágban, hogy többféle léptékben hoznak ilyen taktikai stratégiai játékokat, tehát karakterléptékben, vadászgép és csatahajó léptékben is. Tehát tulajdonképpen mindenki megtalálja azt, amifelé igazán húz a szíve. Azzal foglalkozunk, hogy megmutassuk azokat a gépeket, aminek kereskedelmi képviselete már nincsen. Itt a PS3 a legújabb, és jelenleg a legrégebb egy Super Nintendo. A Star Wars egy nagyon jó tematika, viszonylag kevés olyan film van a történelemben, amiről jó játékok készültek. A Star Wars az úgymond egy egész generációs élmény, sőt már 3 generációt átölel, és bizony sok jó játék született rá. Egy jó játék a Super Star Wars, a Super Nintendo-n. A Force Unleashed maga korában egy technológiai úttörő volt. A Lego Star Wars zseniálisan dolgozza föl a Star Warsnak a sztoriát. Számomra ez egy ilyen visszatekintés az ifjúságomra is, mert hát ez olyan régen volt már az első Csillagok háborúja, amit rajzoltam, hogy szinte már nem is emlékszem rá, és ezek az összejövetelek mindig visszaemlékeztetnek engem a saját fiatalságomra is. Mindig meglep az a nagy szeretet és rajongás, ami itt a Star Wars Klub és egyáltalán a megjelentek részéről árad felém is. Hoztam néhány eredetit a legújabb filmből, legújabb Star Wars filmből, hát remélem tetszeni fog a rajongóknak is. Gyerekkorom óta, mióta csak játsszák a filmeket, azóta vagyok rajongó. Az, hogy miért öltöztünk be, hát most van a találkozó, ezért beöltöztünk Jedinek. Ahogy jöttek, nőttek, fölfelé néztük a rajzfilmeket, és megfertőztem őket.
Amióta az eszemet tudom, a Star Wars környékén élek, jelmezem az talán egy fél éve van meg, és ez az első, hogy így viselem ilyen találkozón, és úgymond most avattuk fel. Én politológus vagyok, az ELTE-n tanítok, és egyébként sci-fi rajongó is vagyok. Elég sok Star Wars rendezvényen voltam már, mióta a Sci-fi Politológia című könyvet megírtam, amelynek egy fontos gondolata a Star Wars-zal foglalkozik. Társadalmi, politikai, gazdasági kérdések bizony jelen vannak a Star Wars univerzumban, és érdemes ezzel foglalkozni, ha valaki meg akarja érteni, miért lesz sikeres vagy éppen sikertelen a lázadás, vagy akár a birodalom. Fontos és segíti a megértését ennek az univerzumnak az, ha nem csak a fizikai, természettudományos, egyébként nagyon fontos, izgalmas, és nem csak a karakterszálokat nézzük, hanem megnézzük a társadalmi politikai vonatkozásokat is. Egyedül csináltam, BB-8 teljesen házi készítés, az alapja hungarocell, illetve mindenféle egyéb elektronikai dolgok, amit otthon találsz és szét lehet szerelni. Úgyhogy nagy örömre a család már alig várt, hogy készen legyen, és más ne szereljek szét hozzá. Nagyon sok időt vett el maga a kutatómunka, hogy az adott színek, a rajzok és minden egyéb meglegyen hozzá. Sajnos még nem gurul, de idő kérdése, igen. Úgy döntöttem, hogy létrehozok magamnak egy saját karaktert, ami tényleg engem testesít meg, mert hát elég sok karakter van a Star Wars világában is, de úgy egyiket se éreztem úgy magaménak. Őt hát Kayla Knight-nak hívják, eredetileg ő egy Jedi volt, átállt a sötét oldalra, majd azt az öldöklést is, meg véregzést is megunta, és így a két világ között ragadt. Nekem ez egy hatalmas megtiszteltetés, hogy benne lehettem ebben a filmben, és ahogy el is mondtam, hogy nem csak az, hogy az én hangomat hallottam a mozivászorról, hanem hogy olyan csodálatos színészek társaságában szólalt meg a hangom, mint például Kovács Nóra, aki Leia hercegnő. Mondjuk pár évvel ezelőtt nem gondoltam volna, hogy Kovács Nóra fogja nekem azt mondani, hogy az erő legyen veled. Most itt van a figurám, és ő tényleg a kedvencem, és annyira örülök annak, hogy egy olyan személyiséget kell megformálnom, úgymond nekem is, akiben tényleg benne van az erő, és ez egy nagyon kemény lány, de ott van az érzékeny oldala is. És ez szerintem a 8. részben ki fog jönni, hogy ő lehet, hogy egy kemény csaj, de ott van benne a női bájtól kezdve minden. Szerintem ez egy csodálatos figura, és nagyon jól sikerült figura. Nagyon örülök, hogy őt kaptam. Nekem így tulajdonképpen a gyerekkoromnak az első ilyen nagy science fictionje az a Star Wars volt, és én imádtam. Szóval ez a lézerkardozás, meg az erő, meg ennek az egésznek a filozófiája, én imádtam. Nem is lézerkard, fénykard, nem szabad ilyet mondani. Nem gondoltam, hogy ennek itt ilyen kultusza van nálunk. Csak eleve erről a klubról azóta tudok, amióta Zoli megkeresett engem emiatt, és nagyon jó pofa, nagyon tetszik. Természetesen lesz harmadik országos Csillagok háborúja rajongói találkozónk is, méghozzá májusban. Abból az egyszerű megfontolásból kiindulva, hogy akkor lesz a Star Wars sorozat 40 éves, mindenképpen meg fogjuk ünnepelni ezt a 40 évet.